Petőfi Sándor és az alkohol. Amikor Petőfi 1845-ben az országot járva megfordult füleken, akkor utirajzaiban arról panaszkodott, hogy milyen pocsék itatták a helyiek. Azt írta, hogy Fülek sokáig volt a török kezében. Ha naponként abból a borból kellett volna inniuk, melyet én itt a kocsmában ittam, fogadom, száz évvel előbb szabadult volna meg tőlük fülek. Petőfi egyébként nem volt nagy ivó, sört egyáltalán nem ivott, és bort is csak keveset. Te milyen alkoholt iszol? Írd meg kommentben.